A processzor. Kis túlzással kijelenthetjük, hogy a 21. században valamilyen vezérlő egység minden minket körülvevő technikai eszköz fontos részét képezi. Legyen az egy háztartási gép, mobiltelefon vagy csak egy matrica. Még olyan mechanikai dolgokét is, melyek alapvető működéséhez nem lenne szükséges feltétlenül a mikroelektronika. Azonban az évek során bebizonyosodott, hogy egy hibázni képtelen elektronikus agy nagymértékben meg tudja könnyíteni, le tudja egyszerűsíteni egy adott tevékenységet, munkafolyamatot, amellett, hogy gyorsabbá, precízebbé vagy biztonságosabbá teszi azt. A modern számítástechnika megszületését a hagyományos értelemben vett számolás mellett a titkosszolgálat és a hadipar is inspirálta, melynek köszönhetően már az 1960-as évek környékén létrejöttek az első félvezetőkön alapuló integrált áramkörök, a mai értelemben vett CPU-k. Ezek már elég kedvező méretekkel és előállítási költséggel rendelkeztek ahhoz, hogy kiszorítsák az elektroncsöves számítógépeket, ezzel a nagy közönség számára is eljuttatva a mikroelektronika által biztosított előnyöket. A gyártástechnika rövidesen elérkezett a nanométeres méretekhez, mely olyan elemsűrűséget eredményezett, ami lehetővé tette a különböző egységek egyetlen fizikai tömbbe való sűrítését. Megjelentek a mikroprocesszorok. Az első mikroprocesszort 1971-ben mutatta be az Intel. Ez volt az Intel 4004. Manapság a jobb processzorok 4 magosak és 1 milliárd tranzisztort is tartalmaznak, sőt a legmodernebbek akár 64 magosak és 39 milliárd tranzisztort tartalmaznak. De mit jelentenek ezek a számok, és miért olyan fontosak egy processzornak? Hogy megértsük ezeket a számokat, előbb a felépítését kell megnéznünk. Hogy is néz ki egy mai modern CPU? Tulajdonképpen a processzor egy mikrochip, vagy egy elektronikus kártyán, és ennek elhelyezése precíz folyamat, ahogy maga a chip is az. A felépítését leegyszerűsítve 4 részre bonthatjuk. Kerámia alaplap, amire kerül a mikrochip. Majd a chipre rákerül egy alusapka, ami egyrészt megvédi, másrészt a chip által generált hőt segíti eloszlatni. Végül az elektronikus kártya túloldalára kis henger alakú oszlopok kerülnek, amik elektromos kapcsolatot létesítenek, amely később a processzor gép elektronikus kártyájával kapcsol össze. Ha több kapcsolódási lehetőségre van szükség, az oszlopokat gömbök váltják fel, ezek erősebbek és megbízhatóbbak. A mai számítástechnikai rendszerek alapja, ahogy a processzoroké is, a bináris műveletek feldolgozása. A 2-es számrendszer mindössze 2 állapotot tesz lehetővé, 0-át és 1-et, melyeket a feszültség szintek változtatásával kapcsolóként beépített tranzisztorok hoznak létre. Egyetlen tranzisztor nem lenne képes túl sok számítást elvégezni, így ma már több milliárd ilyen kis elektronikai felvezetőt integrálnak egy korszerű szilícium kristálylapkára, vagyis a processzor szívére. A bemeneti eszközök segítségével kódolt, majd a tranzisztorok feszültség szintjei által létrehozott egyes műveletek együttese olyan utasításokat képez, melyek kötegeit programoknak nevezzük. Ezek szekvenciálisak, tehát egymás után úgynevezett utasítási ciklusban hajtja végre a processzor, majd a feldolgozott eredményt a kimeneti eszközök felé továbbítja. Egy PC esetében a kimeneti eszköz lehet például egy monitor vagy hangszóró, mely dekódolja ezeket a jeleket, és számunkra is érthető információvá alakítja át. De mint említettem, a processzorok felhasználása ma már nagyon sökrétű, így a bemeneti eszköz lehet egy sportautó kormányán lévő piros gombocska, a kimenet pedig mondjuk egy tucat gyertya, ami megváltoztatja az autó motorjának gyújtási térképét, a kettő között pedig egy vezérlő elektronika, egyfajta ipari processzor tesz igazságot. De térjünk csak vissza a személyi számítógépekben megszokott processzorokhoz. Elvi felépítés tekintve elmondhatjuk, hogy x darab alapvető részegységre bonthatjuk a CPU-t, a Central Processing Unitot angol nevén. Főbb részei, a legalapvetőbb alkotó része az ALU, vagyis az aritmetikai és logikai egység. Ez a digitális áramkör felelős az alapvető matematikai és logikai műveletek megoldásáért.
Munkáját nagymértékben gyorsítja egy FPU beépítése, lebegőpontos műveleteket végző egység. A következő egységünk az AGU, vagyis a címszámító egység. Feladata a programutasításokban található címek leképezése, a főtár fizikai címeire és a tároló védelmi hibák felismerése. Legfontosabb feladatot maga a CU látja el, Control Unit, vagyis a vezérlő áramkör. Ez a modul szervezi a processzor egész munkáját, mint egy lelkiismeres osztályvezető egy nagy multicégnél. Lehívja a memóriából a soron következő utasítást, értelmezi és végrehajtja azt. Majd meghatározza a következő utasítási címet. A folyamat fegyverhordozója, ami egy nagyon gyors elérésű kisméretű, 32/64 bit méretű memória. Addig tárolja az ideiglenesen az adott információkat, amíg a processzor dolgozik velük. A különböző részegységek közötti kapcsolatot az adatbusz teremti meg. Például egy 64 bites regiszter egy 64 bites busz kapcsol össze a RAM-mal. A manapság a processzorok a mindennapjaink részévé váltak, és kijelenthetjük, hogy enélkül elképzelhetetlen lenne az életünk. Köszönjük a figyelmet!